Így van, iskutya. Így van, gyerek. Úgy dobtam, az meg a bráz. Az előbb ilyen dombon álltatok, azt azért nem volt jó. Domboldani. Fal mellé. Szépség. Nyakára is Mitől? Hát, hogy fedeztettem a Tamást. Hát de most miért nem fedeztethetsz te Tamásnak? Neki az a jó, hogyha összeveszíti az embert. És akkor az volt most, hogy ti vesszetek össze, vagy mi? Még most lesz itt összeveszés, mert most tartoznak a trukkáink, most abból nem tudom mi lesz.